Ez az igazi kovászom, tehát én ezt használom. Ugye azt kell tudni, ez egy rozsmagról van feletetve. Ezt fogom most a 20. versenyre felhasználni. Ebből fogok teljes kiürlésű kenyeret csinálni, ebből fogok burgonyás kenyeret csinálni, tehát minden terméket. Amit tudni kell, hogy ez egy ilyen 112-es világos lisztre van feletetve, hogy ne legyen annyira savanyú a kenyér, tehát hogy egy élvezetesebb, ízesebb kenyér legyen belőle. Ugye megjegyezték az egyik legsikeresebb pék kovászának receptjét. Cseperkáló József, vagy ahogy a szakma ismeri, a panelpék az elmúlt évi Kenyérlelke Fesztiválon a legjobb teljes kiörlésű kenyeret sütötte. Ebben a kategóriában idén is nagy versenyre számítanak a résztvevők. Három kategória van, egy fehér kenyér kategória, van egy burgonyás kenyér, és van egy teljes kiörlésű kenyér kategória. Itt készítik a pékek ugyanazokból az alapanyagokból a színpadon, egy dolgot oszthatok a kovászt. Ez nagyon szép. A díj pedig az, hogy együtt dolgozunk. Ez a díj, hogy együtt, egymás segítve. A Kenyérlelke Fesztivál motorja és szóvivője is ezt igazolja, őt pedig a rengeteg jelentkező, és az, hogy a viszonylag szerény népszerűsítés ellenére is nagyon sokak ünnepe ez. Az ide látogató emberek mennyisége, a kiállítók számának a növekedése, az, ahogyan egyre több pékség, pék, otthonsütő, gazda, termelő érdeklődik a fesztivál iránt, az azt mutatja, hogy igen, kezd beérni az, amit mondunk, hogy fontos a minőség, fontos, hogy jó élelmiszert tegyünk, fontos, hogy jó magyar alapanyagokból készüljenek azok a jó élelmiszerek, tehát hogy figyeljünk oda arra, hogy mi van körülöttünk, mi az, amit eszünk, iszunk. Az egészséges táplálkozás és az adalékok nélküli kovászos kenyér varázsa olyan gyorsan terjed, hogy idén már nem tudtak fogadni minden jelentkezőt. Egyre több pékség jelentkezik, és egyre több otthonsütő jelentkezik. Egy idő után ugye le kell csökkenteni a számát, mert nem tudunk annyit fogadni. Körülbelül egy 15 pékség az, aki nevezett, illetve egy 30 otthonsütő. Úgyhogy nagyon szép, nagyon szép kenyerek érkeznek, és már a pékek már dolgoznak a színpadon. Már az én burgonyás kenyerem is ott készülget, úgyhogy majd mennem kell hozzá vissza. Íme így dolgozik egy pékmester, ám hasonló mozdulatokat mindenki elsajátíthat, otthon, kicsiben. Azt szerintem nagyon jó a Kenyérlelke Fesztiválban, hogy itt ötvözzük a legprofibb kenyérkészítőket, akik tényleg akár már több pékségnek a tulajdonosai is 10 éve készítenek kézműves kenyeret, azokkal az emberekkel, akik vagy tegnap, vagy 3 éve, vagy bármikor kezdtek el otthon sütni. Szóval az otthon sütők ugyanúgy találkozhatnak egymással, ugyanúgy részt tudnak venni egy versenybe, és ugyanúgy a profikkal, mindenkivel tudnak kommunikálni. Ez egy baráti találkozó, ez a legfontosabb, hogy mindenki mindenkivel tudjon kommunikálni, és az otthon sütőket is ösztönözzük arra, hogy készíts egyre több, egyre jobb kenyeret, és aztán, ha akarod, nyiss egy pékséget, és lehet, hogy nagyon jó megélhetést találsz magadnak. Lehet, hogy hobbiként kezdted, lehet, hogy ez egy vicc volt, hogy jaj, csinálok kenyeret a családnak, vagy ez egy ilyen otthoni gasztró kísérlet volt, és aztán a megélhetésed lesz, vagy bármi. De az se baj, ha valaki otthon sütő marad örökre, mert az a legjobb dolog, az is nagyon jó a családnak. Minden héten friss kenyeret csinálni, ez nagyon jó. Az idei, a 7. Kenyérlelke Fesztivál központi rendezvénye ugyan a Momkult szomszédságában megszervezett kétnapos program és ízkavalkád, ám hasonló regionális fesztivált július végén már tartottak Debrecenben, szeptember 4-én pedig Veszprémben találkoznak a kovászos kenyerek uralmát hirdető pékek, otthonsütők és kenyérfogyasztók.